Mindenkit köszöntök, aki velünk tart képben és hangban egyaránt. 2 részből áll ez a mai podcast, előbb egy téma és a hozzátartozó beszélgetés, majd egy újabb példa arra, hogyan tehet valaki a maga területén a bolygóért, a Földért, illetve a fenntartható fejlődésért, tehát ma is jön a Zöld és Zöld című sorozatunk. Ezúton is kérem, hogy iratkozzanak fel a YouTube-on, a képernyőnk alatt jobbra található piros feliratkozás gomb megnyomásával, ezzel támogatják munkánkat, ami önöknek nem többe, mint egyetlen kattintásába kerül, de ha valaki ennél is aktívabban kívánja támogatni folyamatos munkavégzésünket, ugyancsak a YouTube-on a műsorunk képernyője alatt jobbra találja a köszönet feliratot, ha erre kattintanak, kifejezésre juttathatják köszönetüket. Az emberek nagyon merevek, az emberek viselkedése, a társadalom viselkedése túlzottan merev, nem tudunk alkalmazkodni. Néhány ember, és bizonyos értelemben ez egy túlélési verseny, azt is mondhatjuk. Ugye van, aki azt mondja, hogy ő elköltözik egy faluban, neki saját kútja legyen. Tudok olyanról, aki fogta magát és Új-Zélandra költözött. Van, aki azt mondja, hogy a városból kimegy falura megy, tehát ilyen kis pici lokális adaptációk vannak, de a társadalom szintjén ez semmi. Maga a társadalom azt szeretné, hogy mindenféle járványnak vége legyen, és ugyanúgy menjen minden tovább, mint eddig. Dobjuk le a maszkot, hagyjuk ezeket a hülye oltásokat, és csináljuk úgy, mint régen. Amivel nagyon sok probléma van, tehát tovább lehet csinálni, hogy a természet az nagyon bölcsen, teljesen értéksemleges, tehát hogyha fejjel a falnak rohanunk, akkor rohanjunk fejjel a falnak. Mai beszélgető partnerem Jordán Ferenc hálózatkutató, biológus, rendszerökológus, hosszabb külföldi tudományos kutatómunka nyomán széles nemzetközi kitekintéssel és kapcsolatrendszerrel rendelkező szaktudós. Ám amikor külföldről hazatérve immár akadémiai doktorként és akadémiai díjasként, talán naív módon elvállalta a Magyar Tudományos Akadémia Balatoni Limnológiai Intézetének vezetését, nagy tennivágyásában 2-3 év alatt kívánta volna ledolgozni 40 év lemaradását, ehhez fiatal szakembergárdát is toborzott, miközben harcosan támadta az éppen aktuális, de hagyományosan koncepciótlan Balaton politikát. Jutalmul nem több mint 1,5 év után leváltották, így bár szerény vigaszként már kötöttségek és minden bizonnyal különösebb egzisztenciális következmények nélkül beszélgethet velem a világ és hazánk ökológiai állapotáról és kilátásairól. Jordán Ferenc ugyan sosem félt a konfrontációtól, mert biztos volt tudásában, szakismereteiben, ezért aztán nem is egyszer nyíltan felszólalt például a Balaton körbebetonozása ellen, mert ahogy állítja, a Balatonpartot évek óta próbálja elfoglalni a fideszes elit és más érdekkörükbe tartozó nagyvállalkozók. Azt minden valamire való szakember állítja, hogy nem kellene kiirtani például a nádast, és nem kellene rengeteg luxus ingatlant építeni a partra, de jelenleg nincs olyan intézmény, ami ezért elég hangosan kiállna, és szembe merne szállni a politikai akarnokok világával. De ennél persze sokkal több mindenről lesz szó a következőkben Jordán Ferenc hálózatkutató biológussal. Ön alapvetően, de a szónak jó értelmében egy balhés alkat, nem? Van egy igazságérzetem, elmondom, amit gondolok őszintén, de egyébként nagyon békés vagyok. A konfrontációk alkalmával mi a kontrollja? Nem vagyok hajlandó 2-ös mércébe gondolkodni, tehát azt nem szeretem, hogy valami nekünk jó, de egyébként nem lenne jó. Ilyen nincs. Egy igazság van, és az mindenre tekintet nélkül elhagyja a száját, ha kell, ha nem. Igen. Már most látom, hogy jó beszélgetés lesz, de előtte életrajzával megismertetem nézőinket. Jordán Ferenc 1973-ban született Budapesten, 49 éves, szülei mindketten közgazdászok voltak. Egy bátyja van, ő matematikus professzor, a Magyar Tudományos Akadémia doktora, nemzetközileg elismert kutató. Jordán Ferenc az Eötvös Loránd Tudományegyetemen szerzett biológus diplomát 1996-ban, és ott is doktorált genetikából 1999-ben summa cum laude minősítés. Előbb az ELTE genetikai tanszékének volt segédmunkatársa, majd a növényrendszertani tanszék munkatársa, később az akadémia Vácz-Rátóti Ökológiai és Botanikai Kutatóintézeténél dolgozott, aztán főmunkatársként folytatta a Magyar Természettudományi Múzeumban, majd a Tudományos Akadémia Ökológiai Kutatóközpontjának 2 intézete, a Duna Kutató és a Balatoni Limnológiai Intézetnek előbb osztályvezetője, majd igazgatója lett. Folyékonyan
beszél angolul és olaszul. 5 évig Olaszországban volt vezető kutató, 1 évig Németországban ösztöndíjas. Életrajza szerint szinte mindig elég szabadon kutathatta azt, ami érdekelte, az ökológiai hálózatok mindenféle típusait, a tengeri táplálékhálózatokat, a társasállatok csoportdinamikáját és social networkjeit, az élőhelyhálózatok összefüggőségét és sok egyebet, többek közt a londoni metróhálózat ellen 2005-ben elkövetett terrortámadás hálózat elemzését. Élettársa kommunikációs szakember, jelenleg egy osztrák folyóiratnál, illetve a Schneidberger Alapítványnál dolgozik. 3 gyereke van, 18 és 20 éves fiai egyetemisták, 7 éves lánya általános iskolás. A Magyar Tudományos Akadémia ifjúsági díjjal és akadémiai díjjal ismerte el munkásságát, hobbija a lakóautózás. Lakóautózás? A lakóautózás. Tehát szeret járni országot, világot lakóautóval? Igen, szeretek lakóautót bérelni, alaposan átnézni, hogy néz ki, mert nincs 2 egyforma lakóautó. Tényleg? És akkor a családdal elmenni 7 napra, 10 napra. Egy fantasztikus dolog, ez egy külön életérzés. Még egy picit kérem a türelmét, 5 másodpercre támogatónké a szó. Egy néhány héttel ezelőtti podcastünkre utalok vissza itt a beszélgetésünk elején. Gelencsér András vegyész légkörkutatóval és Antal Miklós fizikussal beszélgettem itt pár hete. Voltaképpen annak ürügyén, hogy Gelencsér professzor igencsak borulátóan nyilatkozott az emberi civilizáció jövőjéről. Egyebek mellett kijelentette, hogy tetszik, nem tetszik, tudomásul kell vennünk, hogy a féktelen növekedés és jólét legkésőbb 2040-ig véget érnek, és a modern civilizáció súlyos válságba kerül. A világ állapotának egyik kutatójaként érdekelne az ön véleménye, hogy tudnék, mennyire tartja reálisnak, vagy éppen túlzónak ezt a kijelentést, hogy 18 éven belül vége a növekedésnek, vége a jólétnek, illetve a modern civilizáció súlyos válságba kerül. Én azt gondolom, hogy inkább a társadalmi konfliktusok korra fog eljönni. Tehát háborúk, helyi konfliktusok, a vízért például szerintem nagyon komoly és nagyon gyors, nagyon spontán villongások fognak kialakulni. Az, hogy mondjuk egy olajkészlet elfogy valahol, akkor ott a különböző országok tudnak stratégiázni, tudnak lobbizni, tudnak szövetkezni egymással, ott lehet tervezni. Amikor a víz elfogy, az egy egészen más helyzet. Tehát amikor valakinek inni kell, egy városnak, vagy egy országnak, vagy egy falunak elfogy a vize, az egy egészen más helyzet, mint amikor bármilyen más nyersanyag elfogy. Ha jól gondolom, akkor ezek a társadalmi konfliktusok elsősorban az ökológia felborulása, egyensúlyvesztése következtében jönnek létre, nem? Így van. Tehát az, hogy ember és természet kapcsolata megbomlik, emiatt vannak, végső soron emiatt vannak az árvizek, emiatt vannak járványok, emiatt van éhínség, és én azt gondolom, hogy mielőtt a víz elfogy, már háború lesz, már komoly népmozgások lesznek, népességmozgások lesznek, tehát szerintem előbb fogjuk a társadalmi hatásokat érezni a bőrünkön. Az ökológiai hatások is jönnek. A természet persze egy csomó mindent helyre rak, és alkalmazkodni tud. Tehát sokkal jobban kell félteni az emberiséget, mint az ökoszisztémákat. Mondom ezt annak ellenére, hogy ökológus vagyok, és látom, hogy az ökoszisztémák milyen állapotban vannak, de ők valahogy mindig meg lesznek. Mindig lesznek fajok, akik túlélnek, lehet, hogy borzalmas állapotot hagyunk magunk után, de mindig valahogy működik egy ökoszisztéma. Nemzetek, falvak, városok, népességek viszont eltűnhetnek könnyebben. Tehát én inkább ezektől a konfliktusoktól tartok. Időben ezt prognosztizálni nem tudja, tehát amit Gelencsér professzor 2040-re időzített, ön azt mondja, hogy lehet ez 2050, vagy akár még a távolabbi jövőben? Valamilyen értelemben már benne vagyunk. Tehát ugye itt nagyon sokféle folyamatról van, szóval ez nem egy vulkánkitörés, ami mondjuk kedd délután kitör. Ez egy nagyon hosszú, nagyon sok párhuzamos folyamat összessége, és van, ami már van. Tehát vannak már olyan területek Afrikában, ahol kilométereket kell gyalogolni vízért, ebből már villongások vannak. Na de ez nem volt mindig is így? Például Afrikában? Erősödnek ezek a folyamatok. Tehát, hogyha egy helyen nincs víz, azt meg lehet oldani, akkor az egyik falunak egy rossz időszaka van, és mondjuk elvándorolnak, ott hagyják. Ilyen van, ez teljesen normális. De most már ezek egyre gyakoribbak, egyre tömegesebb, egyre kevesebb az élelem, és ahogy ráadásul az élőlények természetes élőhelyét elvesszük, tehát egyre közelebb megyünk a természethez, úgy kapjuk, hogy az zoonótikus betegségeket a nyakunkba, tehát a járványok egyre valószínűbbek lesznek, egyre több olyan kórokozó kerülhet az emberekbe. Az ökoszisztéma azt mondja, hogy képes lesz automatikusan úgy korrigálni magát, hogy a dolgokat ez alapvetően nem befolyásolja? Ami egy kis változás, és amit mi okozunk, az az, hogy az ökoszisztémák, amelyek egyébként nagyon
nagyon jól képesek alkalmazkodni, és ha megváltoznak a körülmények, akkor ők is velük változnak. Ezzel nem lenne semmi gond. De sajnos az emberi tevékenységnek van egy olyan mellék hatása is, hogy nem is hagyjuk őket sokszor alkalmazkodni. Tehát olyan, mintha egy boxolót megkötöznénk, és pöckölgetnénk az orrát, és akkor nem tud visszaütni. Kicsit ilyen helyzetben van sok nem hagyjuk reagálni a természetet. Tehát nagyon sokszor azok a mechanizmusok, hogy a ökoszisztéma kivédi a problémákat, azokat is lefolytjuk valahogy. Mondok egy példát erre, jó? Tehát mondjuk az, hogy egyre melegebb van, egy csomó élőlénynek önmagában nem akkora gond, mert egyszerűen elköltöznek északabbra, vagy a déli féltekén délre, tehát a sarkok felé. Tehát az élőhelyüket tudják módosítani, és így lehet reagálni arra, hogy egyre melegebb van. De miközben azt is csináljuk, hogy a természetes élőhelyeket pusztítjuk, fölszabdaljuk, tehát egyre inkább fragmentáljuk ezeket az élőhelyeket, és egyszerűen egy élőlény akar északra menni, de nem tud, mert ott már autópálya van, vasúti sín van, repülőtér van, város van. Tehát egyrészt melegítjük, azt mondjuk, hogy menj el innen, másrészt felszabdaljuk, és nem tud menni. Tehát ezek a kombinált hatások az igazán halálosak. Önmagában talán sem a fragmentáció, tehát a feldarabolódás, sem a felmelegedés nem lenne annyira rossz, mint a kombinációjuk. És ez az, ami most egy minőségi változás, hogy a sok-sok hatás, amit az ember kifejt a bioszférára, ezek egyszerre egymást erősítve, néha gyengítve, néha erősítve, de kombinálva jelentkeznek. És ez azt jelenti, hogy az élőlények azok olyan kihívásokkal szembesülnek, amelyekhez nem könnyű alkalmazkodni. Egy zárójeles megjegyzést tegyünk itt. Fogalommagyarázatot kérek. Mit ért egy mondatban vagy két mondatban ökológián? Az ökológia az együttélés tudománya. Az, hogy 10 lepke, 20 madár, meg 4 növény, amikor együtt vannak, ott mit csinálnak egymással, illetve a környezetükkel. Tehát van egy talaj, van egy légkör, van egy csomó élőlény, ők együtt hogy élnek, hogy tudnak, ugye a szó eredet az oikosz görög háztartás szóból van, tehát hogy tudnak együtt élni kvázi egy fedél alatt. De az ökológia része maga az ember is, nem? Abszolút, abszolút. Sokszor azt gondoljuk, hogy nem. Pontosabban úgy viselkedünk. Azt gondoljuk, hogy igen, de úgy viselkedünk, mintha nem. De abszolút. Tehát sajnos eljátsszuk azt, mintha a természet az egy ilyen kis érdekes dolog lenne a vitrínben, és van az ember, aki egyébként azt csinál, amit akar. Ez így nem jó. Tehát mi a rendszer része vagyunk, és amikor nincs valami nagy katasztrófa, akkor nem is fogjuk föl, hogy hány szálon kötődünk a természethez. Tehát amikor egy városban ülünk légkondicionáló mellett, és ilyen félig mesterséges fehérje porokat eszünk, akkor nem is gondoljuk, hogy mennyire a természettől függünk abban a pillanatban is. Visszautaltam ugye az imént az ön korábbi interjúira, és abban, hát ha másért nem, de nyersessége miatt mindenképpen meghökkentő az a megállapítás, hogy ön azt mondja, az emberiség túlszaporodott, és ez igen nagy baj. Mivel az ökoszisztémában működnek a hosszabb távon kiegyenlítő mechanizmusok, amiről itt már szó volt, de van-e, lehet-e, és hol van az emberiség túlszaporodásának önkorrekciós határa? Rengeteg féle problémát, kihívást felsorolhatunk, de majdnem mindegyik végső soron visszavezethető oda, hogy 8 milliárd ember van a Földön, és ez elképesztően sok. Tehát túlszaporodjuk és túlfogyasztjuk a Földet. Hogy ezzel mit lehet kezdeni, ez egy nagyon izgalmas kérdés. Van, aki azt mondja, hogy inkább a túlfogyasztást fogjuk vissza, tehát nem baj, ha sokan vagyunk, de ne fogyasszunk. Van, aki azt mondja, hogy igenis a túlszaporodást kell visszafogni, és itt jön az a kérdés, hogy egyáltalán egy természettudós mit tud már mondani. Tehát innentől ezt legegyszerűbb az lenne, hogyha most passzolnám a labdát a társadalomtudósoknak, hogy oldják meg ők a társadalomtudósok. Ugye a klasszikus megoldások az éhínség és a háború. Hát ezek nem megoldások. Tehát hát illetve a járvány, a járványok, mint a hagyományos népességszabályozás eszközei, háború, járvány. Igen, és most nem adok tippeket, de például a természetben olyan is van, ha ugye mindig a nature-based solutionsről beszélünk, tehát mit tud ilyenkor a természet mondani, csak lábjegyzetben mondom, hogy vannak olyan fajok, amelyek, hogyha nagyon elszaporodnak, és nagyon nagy sűrűséget hoznak létre, akkor kannibálok lesznek, és megeszik egymást. Most nem tippeket adtam, csak mondom, hogy ilyen is van a természetben. De lehetséges, hogy akkor nincsen más út a népesség túlszaporodására, mint ezek a drámai menekülő utak? De szerintem van még egy út, de arra nincs idő. Ez az út, ez az, hogy a társadalmi normákat átalakítsuk, és divat legyen az, hogy mondjuk valakinek maximum egy gyereke van, vagy nincs gyereke, vagy inkább segít az unokahúgát fölnevelni, de ő maga nem vállalja. Tehát el lehetne indulni egy ilyen irányba. Ez Európa sok helyen már létezik, ez a fajta gondolkodás, hogy akkor én inkább nem vállal. Sokan mondják, hogy ebben a világban nem szülök. Ez szerintem egy teljesen érthető hozzáállás. De mire azt mondja, hogy ez érthető? Ez nagyon antipatikus lesz, mert az emberek többsége nem nagyban gondolkodik, hanem kicsiben. Sőt, hát a magyar politika a családoknak, meg a sok gyereknek a mindenhatóságát hirdeti. Ez egy nagyon rossz irány.
Ez egy nagyon rossz irány, nem attól lesz erős egy ország, vagy egy kultúra, vagy egy nemzet, hogy sok gyerek születik. Ez szerintem teljesen független. Inkább a gyerekek minőségétől. Tehát inkább, ha már erős akar lenni egy nemzet, akkor inkább az oktatásra koncentráljon, és legyen fele annyi gyerek kétszer olyan intelligens, és kétszer olyan boldog. Tehát inkább legyen, nekem ugye van 3 gyerekem, ez elhangzott. Ettől függetlenül teljesen megértem, hogyha valaki azt mondja, hogy ő nem akar gyereket, vagy maximum egyet akar, de azt jólétben fölnevelni. Tehát szerintem egy mosolygós gyerek az jobb, mint 5 éhes. Hát ilyen egyszerű. De amit az előbb mondtam, hogy erre nincs idő. Tehát mire ez a gondolkodás végig söpör a földön, és mire ez magáévé teszi Ugandától Indonéziáig minden ország, addigra már nagyon késő lesz. Tehát nincs idő arra várni, hogy az emberek az egész földön maguktól rájöjjenek arra, hogy nem a mennyiségre kell menni, hanem a minőségre. Egy valamit hadd hozzak ide, megint csak így zárójeles megjegyzésként. Ön 2019. szeptemberében a magyar sajtóban, a válaszonline.hu oldalán elsőként szólt az akkor közelgő koronavírusról, és mit ad Isten 2020 márciusában ez be is következett már, hogy Magyarországon is. Miből látta, miből gondolta ezt előre? Igazából a tudomány számára én nem mondtam semmi újat. Az, hogy a túlnépesedésből és a globalizációból nagyon egyre könnyebben eljuthatunk oda, hogy globális pandémiák alakulnak ki, az, hogy világjárványok alakulnak ki. Ez benne volt a pakliban, ezt a WHO is tudta, erről beszéltek. A magyar sajtóban valóban ez volt az egyik ilyen nyilatkozat, amikor mondtam, hogy ez a küszöbön van, és rögtön utána, nem sokkal később, körülbelül egy hónapra rá kirobbant a Covid-járvány. De Váltig azt is állítja, hogy jönnek mégpedig egyre gyakrabban az újabb és újabb járványok. Igen, és szerintem ezt is látjuk egyébként manapság. Tehát egyre több lesz, és sajnos nem tudunk más csinálni. Tehát egyre több De ember miért van éppen a földön. most jönnek egyre nagyobb számban ezek a vírusok? Egyre több ember van, a globalizáció miatt egyre intenzívebben mozgunk, ami egy vírusnak szuper jó. Egyre közelebb kerülünk a természetben élő állatokhoz, azzal, hogy az ő élőhelyüket kiírtjuk, tehát lényegében magunkhoz csaljuk őket. Ugye Dél-Kelet-Ázsiában például, amikor olajpálma ültetvényt hoznak létre, ott letarolják a trópusi őserdőt, és például a nagy gyümölcsevő denevérek nem tudnak mit csinálni. Van, hogy beköltöznek a városi nagy gyümölcsfákra, ilyen nagy mangófákon lógnak. És az ő ürülékükből egy az egybe kapja az ember a Nipah vírust. Tehát, hogyha nem bántanánk a természetet, ha nem létesítenénk olajpálmaültetvényt, akkor a gyümölcsevő denevéreknek eszük ágában nem jutna bejönni a városba, és ott lógni egy piac fölötti fán, kint maradnának a természetben, nem kapnánk vírust, nem lenne járvány, abszolút magunknak keressük a bajt. Na de például az olajpálma ültetvényt is nem valamiféle szükség hozza létre? Igen, és ez most pont egy nagyon jó példa arra, hogy végül is minden a túlnépesedésre vezethető. Tehát 8 milliárd embert etetni kell, amikor a folyószabályozás miatt az Alföldet kiszárítjuk, hogy mezőgazdasági terület legyen. Azt is azért csináljuk, mert etetni kell az embereket. Az olajpálma ültetvényt is azért, mert etetni kell az embereket. Tehát úgy néz ki a Föld. Hát Európában, aki repül, az mindenki látott már ilyet. Az egész olyan, mint egy hatalmas nagy ültetvény, vagy különböző monokultúráknak a mozaikja. Ugye egy részét ezeknek a növényeknek mi esszük meg, egy részét állatoknak adjuk, és aztán az állatokat együk meg. Gyakorlatilag úgy tesszük tönkre a természetet, hogy minden áron az minket szolgáljon. Ami valamilyen értelemben érthető, hát senki nem akar éhen halni, de egy ökológiai gondolkodás szempontjából borzalmasan buta dolog. Mindjárt ezen a nyomvonalon haladunk tovább, de azt hadd kérdezzem meg, még mindig itt a koronavírus járványra visszautalva, hogy látja az emberiség, levonta ebből legalább a megfelelő tanulságot, vagy legalább valamiféle minimális tanulságot? Nem. Az emberek nagyon merevek, az emberek viselkedése, a társadalom viselkedése túlzottan merev, nem tudunk alkalmazkodni. Néhány ember, és bizonyos értelemben ez egy túlélési verseny, azt is mondhatjuk. Ugye van, aki azt mondja, hogy ő elköltözik egy faluban, neki saját kútja legyen. Tudok olyanról, aki fogta magát, és Új-Zélandra költözött. Van, aki azt mondja, hogy a városból kimegy, falura megy. Tehát ilyen kis pici lokális adaptációk vannak, de a társadalom szintjén ez semmi. Maga a társadalom azt szeretné, hogy mindenféle járványnak vége legyen, és ugyanúgy menjen minden tovább, mint eddig. Dobjuk le a maszkot, hagyjuk ezeket a hülye oltásokat, és csináljuk úgy, mint régen. Amivel nagyon sok probléma van, tehát tovább lehet csinálni, hogy a természet az nagyon bölcsen, teljesen értéksemleges, tehát hogyha fejjel a falnak rohanunk, akkor rohanjunk fejjel a falnak.
A világ megmentés érdekében mégiscsak valahogy vissza kellene térni egy korábbi egyensúly közeli állapothoz, azaz életformát, életfilozófiát, értékrendet kellene változtatni. Csak hogy mintha az emberiség többsége ezt nagyon nem akarná, de különösen mondjuk a társadalmakat irányító politikusok ezt nem is nagyon merik kezdeményezni, ha másért nem népszerűségük meg az újra választhatóságuk kedvéért. Akkor nem éppen a tudománynak lenne a dolga, nem éppen a tudománynak kellene azon fáradoznia, hogy még az akármilyen összeomlás előtt olyan új alternatív egyensúlyok lehetőségét körvonalazza, amelyek eleve figyelembe veszik a már eddig megtörtént változásokat. Tehát nem a tudományra várna éppen ez a feladat? Igazából ami nekünk most a probléma megoldásához kell, azt a természettudósok már elmondták, sőt már 50 éve elmondták. Most a társadalomtudománynak kellene szerintem ahhoz fölnőni, hogy ezeket a természettudományos ismereteket, elveket egy kicsit átpasszírozzák, átpréseljék a társadalom. Mondok egy példát. A legtöbb ember azt gondolja, hogy egy szépen nyírt gyep az szép, és egy ilyen gazos rét az pedig ronda, az rendetlen. Ezt gyökeresen meg kell változtatni, és meg kell fordítani. Tehát a golfpálya, a focipálya, ezek ökológiai gondolkodás alapján borzalmasan ronda, diverzitás sivatagok. Ne az legyen a szép. Amikor valakinek van egy üdülője, akkor ne azt nézze, hogy mikor tudja 1 centisre levágni a füvet, aztán jajveszékelni, hogy szárazság van és kiszárad, hanem azon gondolkozzon, hogy tud egy szép réten jól érezni magát. Miért ne lehetne az a fű, az a mindenféle növény, ami ott nő neki mondjuk 20 centi magas? Mi abban a rossz? Mert mi a baj azzal, hogyha valaki például rendezett környezetet szeret maga körül, és minimális 1 centire vágja a füvét? Ez a szó, hogy rendezett. Az nem rendezett. Az emberi gondolkodás alapján rendezett, de a természetben az gusztustalanul ronda. És ezt kell megváltoztatnunk. De mit árt a természetnek ez a fajta rendezettség? Az egyik az, hogy magának a gyepnek se jó, hogyha túl alacsonyra vágjuk. Ugye könnyebben kiszárad, elveszti a páratartalmát. Egyébként pedig a diverzitás csökkenti, tehát hogyha én egy olyan gyepet csinálok, ahol csak fű van, gondoljunk megint egy focipályára, akkor ott alig él meg néhány rovar. Egy virágos rét, az tele van beporzókkal, tele van a legkülönbözőbb rovarokkal. Ezek kellenek ahhoz, hogy egyébként akár az emberi agrártájak is jobban működjenek. Tehát amikor mi gyepeket csinálunk a szép rétek helyett, vagy a virágos rét helyett focipályát csinálunk, akkor ezek a pici hatások azok, amelyek például ott tudnak kumulálódni, hogy bizonyos helyeken eltűnnek a beporzó rovarok. Tehát már a mezőgazdaságban is ez $milliókkal mérhető, hogy mekkora károkat okoz az, hogy van, ahol nincsenek beporzó rovarok. Őnekik virágok kellenek. Tehát egy monokultúrás agrártábla se jó neki, mert ugye ott van egy növény, az egyszer virágzik, akkor rengeteg virág van, és amikor már nem virágzik, akkor ez egy sivatag, nem tud mit enni. De ki bírja rá az embereket? Ki végzi el azt a feladatot, hogy ezt a tudatmódosítást, ezt az emberi gondolkodásban szükséges módosítást végrehajtsa, vagy legalábbis erre késztesse az embereket? Itt van szerepe az oktatásnak, a médiának, a mindenféle kommunikációs szakembernek, az influencereknek, a celebeknek, mindenkinek. Tehát, ha úgy fotózkodik mondjuk Cristiano Ronaldo, hogy mögötte egy virágos rét van, és nem egy golfpálya, akkor ez egy üzenet sok embernek. És hogyha nagyon sokan mondjuk így fotózkodnak, vagy ilyen a kertjük, hát megnézünk egy nagyon-nagyon gazdag embernek a villáját, akkor ott mindig gyönyörűen nyírt zöld gyepet találunk. Ez egy értékközlés, más értékeket kellene közölni az emberekkel. Igen, de hát a racionalitásra büszke emberiség alapvetően én úgy tapasztalom, hogy nem képes életmódbeli, életstratégiai korrekciókkal reagálni a sok esetben már igazolódott negatív előrejelzésekre. Tehát amíg az embert el nem éri saját közegében a baj, addig ezt más problémájának tekinti. Amikor egy méhésznek már komoly anyagi vesztesége van ebből, akkor ő fölfogja, hogy mi a probléma. De a méhész szomszédja nem. Ő továbbra is fogja a saját füvét vágni. Hát ilyenkor ugye van egy gyökeresen másfajta megközelítés is. Hogyha azt látom, hogy az emberek nem hajlandóak a golfpálya helyett a virágos rétet preferálni, akkor még mindig mondhatom azt, hogy oké, akkor most jön egy törvény, mostantól tilos ez, tilos az, tilos amaz. Igen, de a politikus ezt meg nem fogja kockáztatni, mert azok, akiket kiszorít mondjuk a golfpályáról, azok egész egyszerűen nem rá fognak szavazni. Így van. Itt egy nagyon picit optimista lehet az ember, mert az ökológiai gondolkodású politikai erők minthogyha erősödnének. Például, a zöldek? Például Izlandon elsöprő sikert aratnak. Ezek nem az ilyen, tehát amikor azt mondjuk, hogy zöldek, én sosem tudom, hogy mire kell gondolni igazán. Ez nagyon sok félét jelent, hogy zöldek.
Mondjuk úgy, hogy az ökológiailag szalonképesen gondolkodó politikusok, és még egyszer mondom, hogy Izlandon, a skandináv országokban, Új-Zélandon, tehát egyre több olyan hely van, ezek azok a helyek, ahol szeretnénk lakni, de hát nem mehet mindenki oda. Tehát egyre több olyan hely van, ahol ezek fontos dolgok. Izlandon környezetvédelmi, természetvédelmi ügyekkel lehet választást nyerni. Legyen Izland a minta, a globális minta. Vagy pedig, amire én gondolok, hogy lehet, hogy az ébresztés egyetlen hatékony módja a kataklizma keltette pánik lenne, mert az talán összerántaná valamennyire az emberiséget. Az biztos, hogy az is jól működik egyébként. Mondjuk ugye például Kínának egyes területein kézzel kell beporozni az almafákat, mert nincsenek már beporzó rovarok. Ott valószínűleg az emberek jobban elgondolkoznak azon, hogy mit szúrtunk el, miért szúrtuk el, mikor szúrtuk el. Tehát valóban, és itt megint azt mondom, hogy bőven megvan a kollektív bölcsességünk ahhoz, hogy ne kelljen ezeket a kataklizmákat megvárni, hogy elkerüljük őket, de végtelenül merevek és buták vagyunk. És az érdekel minket, hogy a nem tudom melyik focistának milyen új tetkója van, ahelyett, hogy az érdekelne minket, hogy valahonnan eltűntek a beporzó rovarok. És mi annak a következménye, eltűnnek a rovarok? Akkor bizonyos növényfajok kihalhatnak. Egyszerűen ugye vannak a szélporzású, meg a rovar vagy állat megporzású növények, amelyik állat megporzású, ha nincs állat, akkor nem tud szaporodni. Kész. A szél megporzású az jól van, köszöni. Képtelenek vagyunk úgy gondolkozni, hogy egy nagyon pici előrelátással, egy nagyon pici stratégiai tervezéssel. Na de nem ilyen az ember? Nem magát az embert írta most le ezzel az utolsó két mondatával? Sok ember ilyen, és akik nem ilyenek, azoknak kellene döntéshozó pozícióban ülni. És akkor még egy lehetőséget felkínálok, hogy nem éppen annak az ellentmondásnak lehetünk az áldozatai, hogy miközben egyfelől mondjuk a mesterséges intelligenciával kísérletezgetünk, meg anyagmintát tudunk a földre hozni a tőlünk több millió kilométer távolságban száguldozó üstökösökből, sőt a világegyetem megszületésének kezdetébe már bepillantást enged az űrteleszkóp, mert azt üzemeltetjük. Másfelől meg, minthogyha a gondolkodásunk, számos reakciónk valahogy megrekedt volna az emberi létezés kezdeti pillanataiban. Nem? Az agyunk, amikor kialakult, akkor a fő problémáink azok voltak, hogy ne nyúljunk a tűzbe, mert forró, ha látunk egy nőstényt, azt szerezzük meg magunknak, és ha éhesek vagyunk, együnk. Tehát körülbelül ezekre evolválódott az emberi agy. Azóta átalakítottuk az egész bolygót magunk körül. Most nem akarom megismételni, de a mélytengereket kutatjuk, a Holdról hozunk kőzeteket, DNS szekvenálunk, de az agyunk az nagyjából ugyanaz, az nem sokat változott. Tehát egy olyan, minthogyha valaki a trabantjával elindulna egy Forma 1-en, és nem értené, hogy miért nem tud bevenni egy kanyart, és pedig magyaráznak, hogy ez a trabant, ez nem arra készült. Ez arra készült, hogy a gerebjét meg a kaszát levéd a hétvégi nyaralóba. Ugye, amikor összedugjuk a fejünket, tehát az agyainkat összekapcsoljuk, akkor azért nagyon okosak is tudunk lenni. De úgy tűnik, hogy nagyon sok embernek, a tömegeknek még mindig inkább arra van igénye, hogy a több tízezer évvel ezelőtti igényeiket kielégítsék. Tehát foci, nők, sör. Ahogy az életrajzából is kitűnik, ön ugye jövőre lesz 50 éves, az elmúlt évei aligha voltak viharoktól mentesek. Ön, amíg a Balatoni Limnológiai Intézetet igazgatta, többször felszólalt a tó tönkretétele ellen, illetve a betonbiznisz ellen, ugyanis az önnel készült interjúkból tudom, hogy felbukkantak azok, akiknek kikötőkre meg strandokra van ott szükségük. A Válasz Online-nak adott interjúban másfél éve azt mondta, idézem, még nem tudom, hogy a nemzeti nagytőke tényleg lecsap-e majd a meseszép ingatlanra, az átalakítást vezénylő Marót Miklós viszont teljesen alkalmatlan rá, hogy országos kutatóhálózatot irányítson. Ebből a két mondatból nem egészen világos, és kérem, hogy röviden akkor világítsa meg, hogy az ön által igazgatott Tihanyi Intézetet féltette, annak kisajátításától tartott, vagy az egész Balaton tönkretétele ellen emelte fel a szavát, amikor még az intézet igazgatója volt? Én azért mentem Tihanyba, azért hívtak Tihanyba, hogy egy nagyon elavult régi módi, gyengén teljesítő intézetet megreformáljunk, és csináljunk egy nagyon klassz nemzetközi szintű kutatóintézetet. Az intézet dolga az a vízi ökoszisztémák, és ezen belül elsősorban a Balaton és a Balaton vízgyűjtő területének a kutatása, ökológiai kutatások, biológiai kutatások. Most az intézet egyrészt szerintem szakmailag nem volt elég erős, tehát nemzetközileg nagyon gyengén látható volt, nagyon gyengén kommunikált, nem voltak túl magas szintű kutatások. Mi ezt meg akartuk reformálni. Én egészen világosan láttam, hogy mit kéne csinálni, tehát volt egy koncepcióm,
infrastruktúrális fejlesztés, kutatások, pályázati stratégia, személyi állomány átalakítása. Tudtam, hogy mit akarok, és akkor ugye jöttek a konfliktusok. Hát egyrészt először is az, hogy az uralkodó réteg nem úgy bánik a Balatonnal, ahogy szerintem kéne, és ezt szóvá tettem. A másik az, hogy... Ez mit jelenti az uralkodó réteg? Álljunk meg itt egy pillanatra. A NER, és akkor leegyszerűsítjük 3 betűre. Azok a befektetői körök, akik ma nyeregben vannak, pozícióban vannak, azok lényegében azt csinálnak, amit akarnak. Tehát a Balaton körül az ingatlan fejlesztésekkel, egyáltalán a partvonal átalakításával, a különböző szállodaépítésekkel, az urizáló életmóddal is, ezt is hozzátehetjük. Tehát ez volt az egyik. A másik az volt, hogy a tudományos berkeken belül is egyre inkább azt láttam, hogy igazából nincs igény arra, hogy feltétlenül itt egy komoly intézeti reform végbe menjen. Tehát szinte betonba mentem fejjel. Én sok helyen dolgoztam már külföldön, tudtam, hogy körülbelül mit kéne, tudtam, hogy milyen irányba kéne haladni. Szerintem nagyon jó irányban elindultunk, nagyon jó fiatalokat behoztunk az intézetbe. Egy fantasztikus fiatalos és szakmailag egyébként nagyon magas szintű társaság alakult ki, és ez volt a legnagyobb meglepetés, hogy egyre inkább az látszódott, hogy a magyar tudománynak ez nem olyan fontos. Tehát az intézet az főleg arra jó, hogyha egy akadémikus nyáron egy kicsit nyaralni akar, akkor ott van egy nyugi strand, lehet horgászni, van egy vendégház, oda be lehet feküdni. Miért nem kaptak elég pénzt, nem támogatták eléggé a koncepcióját? Naponta 15 gáncs ért minket. És nem a pénz. Én azt mondanám, hogy abszolút nem a pénzről szólt. Tehát az a pénz, ami volt, abból is meg lehetett volna csinálni akár egy ilyen közepes osztrák színvonalú intézetet. A problémák például ott kezdődtek, hogy ami nem volt végül is meglepő most utólag, de megígérték, hogy a személyi állományt át lehet alakítani, én át is akartam alakítani, tudtam, hogy körülbelül kire van szükség, kire nincs szükség, kiket kéne hozni, és aztán kiderült, hogy ezt abszolút nem lehet megcsinálni. De miért? Én egyébként legalább 4-szer mondtam nemet erre a fölkérésre, hogy legyek igazgató. Nem volt kedvem ebbe belemenni, hogy ugye nem lehet embereket kirúgni. Ja, de akkor ez nem a hatalmi rátelepedés volt, hanem egyszerűen munkajogilag már nem lehetett mindjárt tiszta feltételeket teremteni, ugye? Igen, a történetnek ez a része, ez nem a politikától függött, hanem ez egyáltalán a mindennapos közalkalmazotti létnek a jogi szabályozásától. Így van. Ha valaki megreformál egy intézetet, akkor ott több ellensége lesz, mint barátja, ez nem volt meglepő, tehát ezzel számoltunk. Tehát egy kicsit a politika, kicsit a magyar tudomány. Ami még erre rárakódik az, hogy, és ez a politikától is, meg a tudománytól is független, ami Magyarországon nagyon sokszor egy probléma, hogy a helyi érdekek dominálnak, tehát vannak a kiskirályok, vannak a helyi, kicsit ilyen provinciális gondolkodású, minden tudó emberek, a különböző lobbik, ezek is mind, tehát ez egy méhkas, amivel az ember belenyúl. És amikor én elmondom végtelenül egyszerűen, hogy kéne egy intézetnek működni Európában, hogy működik egy intézet, mi az a 4-5 dolog, akkor úgy érzem magam, mint egy UFO. Tehát Magyarországon ezzel az ember úgy érzem magam, mint egy UFO. Tehát nekem tudnom kéne, hogy itt szokásjog van, itt a láthatatlan kapcsolatok dominálnak, itt a személyes kapcsolatok messze fontosabbak, mint a tudományos kapcsolatok. Ez mind benne volt ebben a történetben. Valószínűleg, hogyha ez az intézet nem vidéken van, hanem Budapesten, akkor ez egy kicsit enyhébb ez az egész történet. Budapesten ezek talán egy kicsit szalonképesebben működnek. Önmagában a vidékiség, és most ne értse senki félre, de ilyen értelemben egy nagy teher. Tehát ahol mindenki mindenkit ismer, mindenki mindenkivel valamilyen 20 éves kapcsolatot ápol, ott nem lehet tiszta vizet önteni a pohárba. Lehetetlen. De csak hogy én is értsem, itt akkor azzal volt baj, vagy nem azzal volt baj, hogy ön minden olyanba belenyúlt, ami egyébként távlatosan a Balaton érdekét szolgálta? Hogyha egy tudományos intézet nemzetközi szinten nem elég látható, nem kommunikál, nem végez elképesztően magas szintű kutatást, az nem szolgálja a Balaton érdekét. Amikor a Balatonról megkérdezünk, a Balaton állapotáról megkérdezünk valakit, és ő nem egy tudományos eredményt mond, nem egy tudományos kutatás eredményét mondja, hanem a véleményét, a megérzését, a meglátásait. Nem ez a dolog egy tudományos intézet. Na de miért nem tudtak a Balatonnal kapcsolatban tudományos fejleményekkel előállni? Hát hiszen azt kutatták, azt vizsgálták. Kialakult az a nézet nálunk, hogy a Balaton az a magyar tenger, tehát az a mi dolgunk. Abban nem kell, hogy beleszóljon egy amerikai, egy német, egy osztrák. Hogyha izolálódik, ha kizárják a nemzetközi láthatóságot, a nemzetközi kooperációt,
előbb-utóbb ott garantáltan lemegy a kutatás színvonala, és Tihanyban is ez volt. Tehát egy nemzetközileg alig látható intézet, az nem tud jó kutatást csinálni. Ha nem tud jó kutatást csinálni, nincs meg az a tudásunk, amit oda tehetünk a döntéshozók elé, és így a Balatont egyszerű 10 irányból marcangoló erőknek nincs meg az a viszonyítási pont, amit a tudomány mond. Meggyőződése szerint ma milyen állapotban van a tó, a Balaton? Romlik az állapota a Balatonnak, ami azt jelenti, hogy a nádasok kiterjedése nem annyira, de a minősége az nagyon gyengül. A befolyó szennyvizekkel most nincs akkora gond, mint volt mondjuk a 70-es években, a 80-as évek elején. Tehát a víz a direkt közvetlen szennyezésekkel jobban állunk, viszont a partvonal rendezetlensége, a nádasok állapota az mindenképpen sokkal rosszabb. A Balatont sokkal inkább egy halastónak kezelik, vagy képzelik el. Tehát nem az ökoszisztémát látják, ami kellene, hogy valahogy jól működjön, és akkor az önmagában megold egy csomó problémát, hanem azt számolgatják, hogy mennyi halból mennyit kell telepíteni, hogy aztán kapitális pontyokat lehessen fogni. Lényegében egy halastóval egyik nap berakják a halat, azt másik nap kihorgásszák, és akkor mindenki örül, hogy újabb világrekord születik. A Balatonnak nem, tehát egy halastóba ezt el lehet játszani. Egy halastóba lehet nemzetközi horgászokat invitálni, hogy hatalmas nagy pontyokat kifogjanak, egy szerencsétlent kifognak 115-ször, és akkor mindenki örül, de a Balatonban ezt nem lehet eljátszani. Tehát a Balaton az egy tó, az egy természetes rendszer. Egy természetes rendszernek, egy ilyen típusú tónak hogyan kellene működnie? Iszonyatosan túrterhelt. Ugye körbebetonozott part mindenhol, autóforgalom mindenhol, turizmus mindenhol, kikötők, ipar, közlekedés, tehát megfojtjuk a tavat. Rengeteg ember és rengeteg létesítmény megfojtja a tavat. A másik, hogy a vízszintje a Balatonnak természetes módon ingadozna. Ezt, hogyha mesterségesen magasan tartjuk, az nem jó. És miért tartják mesterségesen magasan? Mert különben a jachtok leérnek a földig, és ugye a Balaton most divat lett, hogy lényegében tengerre tervezett jachtokkal akarunk a Balatonon hajókázni. A Balatonon kenúval kell menni a nádasba, vízibiciklizni kell és csónakázni kell. Ekkora hatalmas nagy tengeri jachtok nagyok a Balatonba, egyszerűen nagyok, tehát nem férnek el. Az ebben érdekeltek örülnek, hogyha magasabb a vízszint, ami rossz a nádasnak például. Rossz a déli parton lévő mezőgazdasági területeknek, tehát ott sokkal gyakoribb a belvíz. Ha például írtják vagy kiírtják a nádast egyre nagyobb mértékben, az miért káros? A tóban a nádas kicsit, mint az immunrendszerünk, tehát segít egy pufferzóna, ami segíti az ingadozásokat kiegyenlíteni, segít megtisztulni, segít védekezni bizonyos hatások ellen. Ha a nádast kiírtjuk, és úgy képzeljük el a Balatont, mint egy fürdőkádat, tehát betontól betonig van a víz, akkor egyrészt az nem tud működni, mint tó, rengeteg élőlény onnan ki fog pusztulni. Nagyon sok helyen a halak nem tudnak ívni már, mert ők az ilyen zegzugos partvonalat szeretik, hova el lehet bújni, ugye, ahol az ikrákat a ragadozók nem fogják azonnal megenni, meg az ivadékokat. Hogyha nincs már ilyen a nádasban, hanem egy ilyen béna, mesterséges, nagyon egyszerű partvonalú, nem túl komplex élőhely, akkor nem látja el a feladatát. Mi azt még hívhatjuk nádasnak, de az már nem igazán nádas. Számításai szerint mennyi idő alatt jut el a Balaton egy olyan állapotba, ahol már megfordíthatatlan a folyamat? Tehát mikor lesz a környezeti hatás olyan fokú, hogy ugye körbebetonozzák, meg írtják a nádast, meg túlzott vízzel engedik föl, szóval amikor összeérnek ezek a folyamatok, és egységesen valami olyan kárt szenved a tó, ami esetleg visszafordíthatatlan? Nagyon nehéz amellett érvelni, hogy ez már nem következett be. Tehát igazából a tó már most sem olyan, mint volt mondjuk jó néhány évszázaddal ezelőtt, vagy évtizeddel ezelőtt. Nem tudom, hogy lesz egy bizonyos fordulópont. Egyre gyakoribbak lehetnek az algavirágzások, egyre nagyobb eséllyel megjelenhetnek invazív élőlények, puhatestűek, halak, akár szúnyogok, növények, algák. Bármikor lehet egy olyan algavirágzás, amit tényleg toxikus, tehát ember és nagyon veszélyes. A mostaniak, ha egyáltalán ártalmas az egészségre, akkor inkább csak ilyen bőrpírt okoznak, valami kellemetlenséget, de lehet toxikus. Az emberiség hatalmas kihívásokkal küszködik. Ezeket megoldani nem fájdalommentes. Ez nagy áldozatokkal jár. Pénzügyi, tehát anyagi áldozatokkal, logisztikai áldozatokkal. Ez nem tudom, amikor valakinek kimegy a válla, és az helyre kell rakni, az marhára fáj, de helyre kell rakni. Tehát konkrétan a Balatonnál, hogyha valaki azt mondaná, hogy mostantól egyetlen egy centi zöldet se lehet már kiírtani, akkor még nem is fordítottunk meg semmit, csak azonnali hatállyal megnyomjuk a stop gombot. Tehát nincs több
természetírtás, nincs több természetkárosítás, nincs több nádírtás. Én ezt elképzelni sem tudom. Én sem tudom. Ez a probléma, hogy a természettudomány az összes eredményével lényegében ki van dobva a kukába, mert minden természettudományos ismeret alapján ezt kéne csinálni, de nem ezt csináljuk. A Balaton körül egyébként hány terület szeretné érvényesíteni az érdekét? Vannak a közlekedésnek érdekei, a vízügynek, a turisztikának, a turizmusnak, a belföldi és a külföldi turizmusnak eltérő igényei, vannak a horgászok, vannak a vitorlázó emberek, és vannak, akik csak nyugalmat akarnának a tó körül. Hát a legrosszabb helyzetben ők vannak szerintem. Igen, de ugyanakkor ez egy álnaív kérdés lesz, de azért fölteszem, hogy hol van az előírva, hogy az ökológia szempontjai a sor legelején legyenek? Nincs előírva. Nem kell, hogy az ökológia fontosabb legyen, mint a turizmus, nem kell, hogy az ökológia fontosabb legyen, mint a kereskedelem, mint az utazás, csak akkor ne lepődjünk meg. Tehát az nem működik, hogy a közvetlenül a part mellé építek egy fantasztikus beton panziót műfűvel, úgyhogy a hálószobából be lehet lépni a vízbe, és aztán meglepődök, hogy mondjuk jön egy szúnyog, vagy esetleg kijönt egy kicsit a víz, vagy esetleg büdös lesz a víz, vagy esetleg algavirágzás lesz, akkor nem kell meglepődni. Tehát, hogyha valakinek az ökológia nem fontos, akkor ne lepődjön meg azon, amikor visszanyal a természet. És ön tulajdonképpen mindenbe belelátott, és amit látott, azokat folyton folyvás szóvá tette? Tehát ez volt mondjuk az egyik baj az intézettel kapcsolatos strukturális bajok mellett önnel? Először is én nem voltam hajlandó tudomást venni az ilyen személyes kapcsolatrendszerről, tehát nem akartam tudni, hogy ki a nagy kutya, meg ki a kiskutya. Én egy teljesen átlagos, de a nemzetközi sztenderdeket maximálisan betartó és tisztelő kutató vagyok. Egyszerűen csak kérlelhetetlenül azt mondom, hogy a tudományt csináljuk jól, kommunikáljuk, mondjuk el, hogy mi az, ami helyesnek tűnik, és mi az, ami nem tűnik helyesnek. Semmi több. És nem érdekel engem, hogy a polgármesternek hol van ingatlanja, nem érdekel engem, hogy a másik polgármester melyik politikussal ebédel, vagy teniszezik. Ezek szerintem lényegtelen dolgok. Szerintem valójában ezek a lényeges dolgok Magyarországon. Meg hát folyton azt olvasni, hallani, hogy minden beruházáshoz, hogy mondják, ez környezeti hatástanulmányokat készítenek, akkor ez is csak minden esetben, vagy az esetek többségében látszat? A környezeti hatástanulmány arról szól, hogy szeretnénk ide építeni valamit, azt meg fogjuk építeni, keresni kell valami balfácánt, aki ezt igazolja. Ez lehetőleg legyen valami biológus vagy környezetmérnök. Teljesen mindegy, írja le, hogy ezzel nem lesz semmi gond. Ha véletlenül azt írja le, hogy ezzel gond lesz, akkor azonnal kidobjuk a kukába és keresünk egy másikat. Ez egy bohóckodás, abszolút bohóckodás. De mintha a Balatonparton az érdekvédő civilek egyre nagyobb számban fordulnának elő, és minthogyha egyik-másik helyen jól is képviselik az érdekeit, tehát hatásosan képviselik az érdekeket. Ugye a politikusoknak egy feladata van, szavazatot kell maximalizálni. Tehát ha nagyon sok ember ugyanazt mondja, akkor előbb-utóbb egy politikusnak is ellágyul a szíve, és esetleg hajlandó valamilyen kompromisszumra. És most már, hála például a social médiának, tehát mondjuk akár a Facebooknak, meg lehet szólaltatni egyszerre egy helyen hirtelen nagyon sok embert, petíciókat lehet aláíratni velük, ki lehet menni tüntetni, és néha ezek célba érnek. Ha jól értettem, és itt kérem, hogy igazítson el, hogy az egykori Tihanyi Kutatóintézet, amelyet ön vezetett, vagy igazgatott, annak az ingatlanát is, mintha kinézték volna maguknak a nemzeti együttműködés lovagjai, tehát ez is egy tulajdonképpeni ütközőpont volt ön és a hatalmasságok között. Mert előttem is voltak ilyen érdeklődések, hogy egyszerűen csak ott megjelent fekete napszemüveges ember, és bejött, és fotózkodott, aztán elment, tehát ilyenek voltak. Jó helyen van nagyon Tihanyban a kutatóintézet? Nagyon szép helyen van, egy fantasztikus part, egy nyugis partszak, talán a Balaton egyik legnyugodtabb partszakasz, egy nagyon szép parkkal, egy kikötővel, ami most már elképesztően sokat ér, ugye, hát alig lehet beállókat találni, tehát van egy saját kikötője, van egy vendégháza, egy gyönyörű hely. Fölmerül a kérdés, hogy valóban nem felesleges egy intézetet egy ilyen nagyértékű ingatlanon tartani, ráadásul az ország egyik legdrágább területén? Egyébként ez egy jó kérdés, és bizonyos értelemben egy tudományos kutatóintézetnek lehet, hogy tényleg jobb egy modern épület. Tehát vannak annak is előnyei. Közben viszont az is igaz, hogy a tudomány az egy olyan tevékenység, ahol külföldi kollégákkal kell kooperálni, őket vendégül látni, konferenciákat szervezni, workshopokat szervezni, meghívni neves professzorokat, és azért nagyon sok, nagyon jó kutatóintézet hasonlóan gyönyörű helyen van, nem véletlenül. Ugorva már egy nagyot, de még mindig csak azokra az
évekre visszautalva. Ha jól gondolom, a Magyar Tudományos Akadémia elleni kormányzati attak idején ön éppen intézetvezető volt itt Tihanyban, így akár kettős tűz közé is kerülhetett, hiszen ön is a megkövült struktúrák ellen harcolt, és a kormányzat öklei Palkovics miniszter, illetve Marót professzor is valami ilyesmit hangoztatva sajátították ki az akadémia intézeteket. Ebben a hónapokig tartó állóháborúban ön a lövészárok melyik oldalára állt? Az akadémia szerintem nagyon komoly reformra rászolgált egyébként, csak egészen máshogy kellett volna csinálni. Tehát az, hogy az akadémiát egy kicsit megszorongatták, azt szerintem önmagában nem volt baj, csak szerintem azt kellett volna csinálni, hogy teljesen független nemzetközi bíráló bizottságokat, kis pici bizottságokat létrehozni, őket meghívni, mint hogy ezt a legtöbb ország csinálja. Világítsák át az intézeteket, nézzék meg, hogy mi az, ami jó, mi az, ami rossz, javasoljanak reformokat. Ennek megvan a módja, hogy lehet egy akadémiát egy kicsit megsegíteni, konstruktív kritikával. Én is csináltam egyébként ilyet Litvániában, tehát egy nemzetközi bizottság oda megy, egy érdekes módon akkor nincs benne litván, tehát hogy függetlenek legyenek. De nálunk lehetett volna a magyar kormánynak hatást gyakorolni. Ugye nálunk ennek nincs meg a kultúrája, egyáltalán nincs meg a kultúrája, pontosan azért, mert a személyes kapcsolatok, a szokásjog, ezek a különböző ilyen feudális reflexek olyan jól működnek, ezért semmitől nem félünk jobban, mint egy pártatlan nemzetközi átvilágítástól. Önt másfél év után kirúgták, vagy ön magától hagyta ott a Tihanyi Intézetet? Hát az egyik interjúm után fölmerült a főigazgató részéről, hogy valószínűleg inkább el kéne mennem az intézettől, és mondtam, hogy hát én most nem fogok itt ezen leállni, akkor elmegyek. Tehát késztették erre, ez a válasz. Hát persze, természetesen. Nem gondolja egyébként, hogy a hazai intézetvezetői dzsungelharcban töltött idejét hasznosabban is eltölthette volna? Valószínűleg, hogyha újra kezdeném, nem csinálnám újra, hogy így rövidre zárjam a választ, de azzal palisztak engem be, hogy tudományos igazgató leszek, és lesz egy ügyvezetés, aki ezeket leveszi rólam. Hát ehhez képest gyakorlatilag napi szinten kellett megtervezni, hogy hány ablakot kell újra festeni, meg hogy mennyire kell emelni a szolgálati lakások bérleti díját, meg hogy kell kotorni a kikötőt, tehát folyamatosan gazdasági, jogi, munkajogi kérdésekkel kellett foglalkozni, és én biológus vagyok, tehát nagyon szívesen kutattam volna. De miközben a hálózat kutatásai során, mert ugye hálózatkutató is, emberi közösségekkel, ezen belül is a csoportokon belüli viszonyrendszerekkel, konfliktushelyzetekkel is igen behatóan foglalkozott. Hogyan nem volt képes felismerni az önt utóbb magából kivető közeg erőviszonyait? Annyi irányból támadtak a végén, hogy már nem is nagyon lehetett érteni, hogy pontosan mi miért történik. Egy példát hadd mondjak, ugye van a közbeszerzés. Tehát, hogyha valaki egy kutatóintézetben dolgozik, és elromlik a laptopja, akkor kb. 10-11 hónap mire tud szerezni egy új laptopot. Ez teljesen nonsens. Úgyhogy kitaláltam, hogy veszünk 3 laptopot, én vagyok az igazgató, veszek 3 laptopot, van rá pénz, ezek Jolly Joker laptopok lesznek, tehát a rendszergazda szobájában lesznek, és ha valakinek elromlik a laptopja, kap egyet. De leltározni kellett, tehát megkérdezték, hogy kinek a leltárjában legyen. Hát mondtam, hogy hát a mindenkori igazgató leltárjában legyen, hiszen ezek senkihez nem tartoznak, tehát most akkor az én nevem alatt legyenek a leltárban. Ez nem egy olyan nagy dicsőség, hogy valami a leltárban a nevem alatt van. Körülbelül egy-két héten belül hallottam a pletykát Debrecenből, hogy az új igazgató vett magának 3 laptopot. Ez mindent elmond arról a fajta közegről, ahogy ott túl kellett élni. Ez mindent elmond. Úgy is fordíthatnám a kérdést, hogy miért nem tudta a maga javára fordítani az erőviszonyokat, éppen a szaktudása meg az ismeretei birtokában. Vagy lehet, hogy más tőről fakad a tudományos ismeret, és másról ennek a mindennapi gyakorlatba való átültetése? Igazából nem voltunk attól messze, hogy átbillenjen az intézet. Tehát már nagyon sok jó fiatalból egy nagyon klassz társaságot építettünk, voltak nagyon izgalmas kutatások, új pályázatok, infrastrukturális fejlesztések, hatalmas tervek, pénz is volt elég, tehát nem voltunk attól messze, hogy átbillenjen, de az is lehet, tehát van, aki azt mondja, hogy én túl gyorsan akartam a reformokat, én azt mondom, hogy ennél is sokkal gyorsabban kellett volna. De mégis most valamilyen munka erejéig, noha eljött már az intézetből, de egy munkája, mintha Balatonhoz kapcsolódna. Mi ez? Igen, inkább a Balaton felvidékhez. Belekerültem egy nagyon-nagyon izgalmas projektbe, ez a Moholi Nagyművészeti Egyetemen a Momén fut, ahol nagyon klassz emberekkel és nagyon érdekes emberekkel, ez egy igazi szellemi felfrissülés az a projekt. A jövőről gondolkozunk. Az a kérdés, hogy fog kinézni a Balaton felvidék
a klímaváltozás hatására a következő évtizedekben. Esetleg lehet, hogy olívaültetvényeket kell majd, vagy fügefákat kell majd keresnünk, mondjuk a szőlő meg a mandula helyén. Arról beszélünk, hogy ha melegebb és szárazabb lesz a klíma, ha átalakul a táj, ha átalakul a növényzet, az milyen hatással lehet a kultúrára, az emberekre, akár a demográfiára, akár a gazdasági folyamatokra. De hogy lehet az embereket bevonni abba a folyamatba, hogy erről beszéljünk? Hogyan lehet a legkülönbözőbb kommunikációs csatornákat úgy bevonni, hogy a helyi emberek is úgy érezzék, hogy eljut a tudás hozzájuk, és a különböző forgatókönyveken együtt tudunk agyalni, együtt tudunk gondolkozni. De hát hol van ez? Milyen távlatokban? Milyen messze attól, hogy miközben most a Balatonon éppen az a probléma, hogy ökológiailag fölborítják a tó rendjét? Azt már lehet látni, hogy például a borászok látják, hogy bizonyos szőlőfajták nem érzik már jól magukat. Lehet, hogy le kell őket cserélni más fajtára. Erről már beszél mindenki. Azt, hogy a mandula nagyon sok helyen nem érzi jól magát. Az, hogy az olíva egyre jobban érzi magát. Van, aki ültet olajfát már. Az, hogy a füge megjelenik és jól érzi magát. Tehát mennek ezek a folyamatok. Az a kérdés, hogy ezeket csak követjük és figyeljük, hogy mi történik, vagy valamilyen értelemben szeretnénk beleszólni, szeretnénk kézben tartani. Na jó, akkor itt most egy kicsi szünetet tartunk, nem több, mint 10 másodpercre megpihenünk, addig támogatunk veszi át a terepet, de rögtön folytatjuk. Folytatjuk Jordán Ferenc hálózatkutató biológussal. Folytassuk azzal, hogy mostanában hol dolgozik, tehát hol talált munkát. Olaszországban, a Pármai Egyetemen van most egy szerződésem 3 évig. Oktatok és kutatok. Ez egy magyar-olasz-norvég projekt, ahol a Barents-tenger élővilágát kutatjuk, konkrétan azt, hogy a klímaváltozás hatására hogyan alakul át a Barents-tenger. Ugye a Barents-tenger az Norvégia és Oroszországtól északra van. A klímaváltozás hatására rengeteg atlanti-óceáni faj jelenik meg, északra húzódnak, és pontosan lehet most már látni, rengeteg adat van. A norvégoknak van ugye pénzük, ők gyártják az adatokat, az olaszok meg a magyarok adják a modellezési technikát ehhez. Tehát lehet tudni, hogy milyen halak jelennek meg, a korábban ott élő halak közötti kapcsolatrendszert hogyan rúgják föl, a halászat hatása mi lehet, az eddigi hatásnál rosszabb vagy jobb lesz, mit kellene megváltoztatni. Tehát igazából a Barents-tengerrel kapcsolatban van egy olyan 3 országra kitérő kutatás, aminek én vagyok az egyik partnere. És miért megint Olaszországban talált vágyainak megfelelő állást? Miért mindig Olaszország az origója? 5,5 évig éltem Trentóban, északon, és egyrészt egy csomó kapcsolatot kialakítottam, amelyek azóta is működnek, másrészt pedig szeretem Olaszországot, ez ennyire egyszerű. Közben külső munkatársa lettem Nápolyban is egy intézetnek, a Stazione Zoologica-nak, ez egy tengerökológiai állomás. A pármaiaknál egy nyári iskolán oktatok, most már 4 vagy 5 éve, tehát ott is már volt előzmény. Nagyon komoly kapcsolatok vannak Triestben, tehát szívesen járok Olaszországban, a legkülönbözőbb helyeken vannak kollégák, és éppen ez a pármai pályázat jött most be. És mindenképpen a hazai tudományos közeget maga mögött akarta tudni? Igen, a rendszer az, ami rossz, tehát a bürokrácia, a személyes kapcsolatok, a feudális értékrend, ami megvan a tudományon belül, és tehát sajnos ez nagyon jó ettől most függetlenedni egy kicsit. A bevezetőben ismertetett életrajza szerint szinte mindig elég szabadon kutathatta azt, ami érdekelte, az ökológiai hálózatok mindenféle típusát, például a tengeri táplálékhálózatokat. Kérem, hozza ezt közelebb hozzánk, laikusokhoz, de közérthetően pár mondatban. Mit jelent ez? Ugye a táplálékhálózat az azt jelenti, hogy mi mit eszik. Tehát vannak a termelők, a növények, azokat megeszik a növényevők, azokat pedig a ragadozók. A táplálékhálózat az egy ökológiai rendszernek a váza. Az nagyon-nagyon fontos, hogy a tápanyagok hogyan áramlanak. Az, hogy mi mit eszik, az elmondja nekünk, hogy a szén körforgása hogy működik. Elmondja nekünk, hogy a mindennevők hogyan tudnak reagálni a környezet változásaira. A táplálékhálózat kutatás az most már körülbelül 110 éve az ökológia egyik fontos iránya. Kicsit általánosabban pedig azt lehetne mondani, hogy a kapcsolatokról szól, a fajok között kialakuló kapcsolatokról szól. Tehát ugye miért jó, vagy miért fontos erről tudni? Azért, mert például, hogyha túlhalászunk egy fajt a tengerben, akkor az nem annak a fajnak a története, hanem az egész közösség megérzi. Hogyha mondjuk a tőkehalat túlhalásszuk, akkor az algáktól a medúzákig és a madaraktól a csigákig azt minden élőlény észreveszi, mindenkire hatni fog valahogy.
És amikor arról beszélünk, hogy az ember hatását hogyan lehet felmérni, hogyan lehet esetleg csökkenteni, hogyan lehet menedzselni a természetes ökoszisztémákat, akkor ezekről tudni kell. Tehát nem elég abban gondolkozni, hogy van egymás mellett 5 faj, ebből egy kihalt, maradt 4, hanem van egy közösség, amiben 5 faj van, és hogyha egyet zavarunk, a másik 4 is megérzi. Tehát ökológiai hálózatkutatásnak ez a lényege, hogy a sokfajú rendszereket úgy képzeljük el, hogy együtt élnek, interakciók, kölcsönhatások vannak köztük. Ugye ennek az ellentéte az állatkerttől. Minden állat külön ketrecben van, mert nem akarjuk, hogy interakciók legyenek köztük. Az oroszlán megeszi a zebrát. A természetben interakciók vannak, kölcsönhatás. Tehát a ragadozó megeszi a prédát, ketten esetleg versenyeznek, vagy valamilyen mutualista, tehát szimbiózisban élnek. Ezek a kölcsönhatások azért fontosak, hogy rendszerben tudjunk gondolkodni. Tehát a tenger az ne csak egy lista legyen, hogy milyen élőlények laknak ott, hanem lássuk, hogy maga a rendszer hogy működik. De kutatta, bár lehet, hogy az előzőkkel összefüggésben a társas állatok csoportdinamikáját és social networkjeit. Én azon is van nekik social networkük közelebbről, ez mit jelent? Nagyon sok fajnál igenis van. Tehát, hogyha együtt van sok disznó, vagy sok hangya, vagy sok mormota, vagy sok darázs, akkor ők nem egyformák egymás számára, tehát különbséget tesznek egymás között. Mondjuk egy mormota csapatban vannak barátok és ellenségek, vannak pozitív és negatív kapcsolatok. Nem beszélve a disznókról, ezt egyébként a Bécsi egy állatorvoslami egyetemen kutatjuk. Tehát van ott például egy disznókonda, ez a kune nevű új-zélandi disznófaj, ami 36 egyedből áll egy csoport, és pontosan tudjuk, hogy kikinek a barátja, kikivel van pozitív, negatív kapcsolatban. Ha megértjük, akkor mihez jutunk közelebb? Mondjuk egy mormota csapatnak a social networkje, az, hogy hogyan épül fel a közösség, az nagy mértékben befolyásolja, hogy mennyire sebezhető az a csapat. Tehát mondjuk a ragadozót milyen könnyen védik ki, a ragadozó támadását, milyen eséllyel élnek túl. Tehát a természetvédelem egyre inkább fölismeri azt, hogy van nekem egy mormota csapat, meg egy másik mormota csapat, ezeknek a csoportoknak a csoport dinamikája, a belső szerkezete, az megmondja, hogy melyikre kell jobban vigyázni, melyik a sérülékenyebb, melyik az, amelyik kevésbé sérülékeny. Hát mi van, akkor tudom, hogy melyik a sérülékeny. Tehát én minden próbálom a hasznosítási oldaláról közelíteni a kérdést. Az egyik fajta válasz erre messzire visz, de elmondom, mert érdekes. A politika tudományban van egy nagyon izgalmas kérdés, ez az emergence of leadership, tehát hogy a vezetők, egy csoport vezetői, azok kik lesznek. Az egyik felfogás szerint a vezetőnek születni kell, tehát amint megszületek, lehet tudni, hogy én vezető leszek. A másik felfogás szerint bárki lehet vezető, a társas kapcsolatokból ki emelkedik előbb-utóbb egy vezető. Most az, hogy ezt jobban megértsük, hogy ez hogy működhet az embernél, nagyon jó, hogyha sok-sok állatfajnál látjuk, hogy ott ez hogy működik. Tehát például vannak olyan papírdarazsak Indiában, ahol van egy királynő, és hogyha a királynő elpusztul, vagy esetleg a kutatók megölik, vagy izolálják, akkor új királynőt választ a csapat egy napon belül. Miért szükségszerű az, hogy ahogy a papír királynő kiválasztatik, ugyanúgy választodjon ki egy emberi politikai vezető? Abszolút nem szükségszerű, és nem is biztos, hogy bármiféle analógia van, de hogyha az állatokat vizsgáljuk, rengeteg jó ötletet, rengeteg inspirációt kaphatunk, és általában ez az inspiráció aztán segít ahhoz, hogy mondjuk egy politikatudós, vagy egy emberi viselkedéskutató új ötletekkel álljon elő, jobban megismer, hogy mi történik az emberek között is. Tehát a természet az nagyon sokszor nem ad megoldást nekünk, de nagyon jó inspirációt ad arra, hogy gondolkozzunk. Na de akkor hogy jön, hogy egy újabb fejezetet nyissak a hálózatkutató biológus a londoni metróhálózat elleni 2005-ös terrortámadás hálózat elemzéséhez? Ebben az esetben mi volt az érdeklődése tárgya? Az érdeklődésem tárgya a reggeli kávé volt, mert miközben reggeli kávét ittam, hallottam a hírekben, hogy robbantottak 3 állomáson Londonban, és aznap éppen nem volt annyi dolgom, és gondoltam, hogy most kiszámolom, hogy miért pont ott robbantottak, feltételezve, hogy a cél az volt, hogy egy infrastruktúra hálózatot, egy közlekedési hálózatot maximális módon szétromboljanak. Úgyhogy igazából azt a napot azzal töltöttem, hogy kerestem egy londoni metrótérképet, bepötyögtem a számítógépbe, és kiszámoltam, hogy melyik az a 3-as kombináció, ami a legjobban szétrombolja a hálózatot, és az jött ki, hogyha bizonyos feltételek teljesülnek, akkor több mint 3 millió kombinációból ez volt a legjobb. Tehát olyan, mintha kiszámolták volna, hogy kell robbantani. Tehát olyan, mintha ők hálózat elemzést végeztek volna előtte. Ezt publikáltam, ebből írtam egy cikket,
És akkor ennek nyomán meghívott a Scotland Yard is, meg az amerikai Department of Homeland Security is előadni. A Scotland Yard azt mondta, hogy amikor önállók ilyen vörös vagy narancs riasztás van, akkor egészen minimális logika van a háttérben, hogy hova küldenek több rendőrt. Egyszerűen csak több rendőrt kiküldenek. Hogy a magyar metróhálózatra gondolunk, a budapesti metróra gondolunk, nem mindegy, hogy 100 rendőrt küldünk a Deák térre vagy a Pöttyös utcához. Ez nyilvánvaló. A londoni metróhálózatban kevésbé nyilvánvaló, mert ez egy nagyon bonyolult hálózat, de ki lehet számolni. És úgy tűnik, hogy minthogyha a terroristák számításokat végeztek volna, ami azért fontos, mert hogyha valaki ezt bebizonyítani nem lehet, én sose fogom tudni bebizonyítani, akkor már börtönben lennék én is. Miért? Mert akkor túl sokat tudok, akkor olyan, hogyha benne lettem volna. Ja, értem. Tehát ha véletlenül valaki ezt elhiszi, hogy ő esetleg tényleg végeznek ilyen számításokat, akkor onnantól kezdve meg lehet tervezni mondjuk a párizsi, vagy a madridi, vagy a berlini metróhálózat hatékonyabb védelmét. Tehát a Scotland Yard ez nagyon érdekelte. Voltak szkeptikusok, és én magam is valamilyen egészséges mértékig szkeptikus vagyok az eredményekkel kapcsolatban. Én se tudom, tehát én se vagyok benne biztos, hogy ők ezt kiszámolták, de 3.240.000-ből a legjobbat kiválasztani, az szerintem elég meggyőző. Ön, aki kutatási területénél fogva elég jól látja a világ egyre romló állapotát, milyen stratégia szerint éri a mindennapjait? Ez nagyon érdekel. Tehát, hogy hangos vagy harcos környezetvédőként például mindenhova és mindig biciklin közlekedik, vagy soha nem hajlandó repülőre ülni. Szóval az átlagpolgárhoz képest, hogy szokták ezt mondani hivatalosan, hogy mekkora az ön ökológiai lábnyoma? Sokat utazom, ez majdnem mindig munkával függ össze. Tehát nagyon, nagyon ritka az, amikor passzióból, úgymond nyaralásra, mondjuk repülőre ülök. Egyszerűen nem megyünk messzire. Akkor ott van a lakóautó. Nagyon fontos, hogy nem feltétlenül akkor érzem csak jól magam, amikor egyszerre tudok aznap síelni, bungee jumpingolni és lovagolni, hanem akkor is jól érzem magam, hogy egy széken ülök a kertben, és nézem a méhecskéket, hogy röpülnek. Tehát az, hogy az embernek mi okoz örömforrást, az nagyban meghatározza az ökológiai lábnyomát. Tehát nekem nem feltétlenül kell iszonyatosan nyüzsögni a természetben, vagy akár nem feltétlenül a természetben bárhol. Tehát ilyen értelemben a slow life az hozzám közel áll. Tehát nagyon jól érzem magam akkor is, hogyha semmi különös nem történik. Sima szürke hétköznap van, egy jó kávét iszom, este meg egy jó martinit iszom, és akkor már olyan boldog vagyok. A kettő között meg eltelik a nap valahogy. De tudatosan figyeli ezt? Tehát, hogy azért az ökológiai lábnyoma ne legyen tetemes? Igyekszem rugalmas lenni abban az értelemben például, hogy nem akarok ingatlanokhoz és különböző ingóságokhoz, tárgyakhoz kötődni. Szívesen bérelek lakást, ahelyett, hogy vennék. Nem akarok balatoni nyaralót, inkább azt mondom, hogy ha le akarok menni, akkor inkább mindig máshova megyek, és ott bérelek egy szobát valahol. Tehát nem normális szerintem az, hogyha valaki megvesz egy balatoni nyaralót, abban elképesztő sok energiát, munkát, pénzt beleöl, és akkor egy évben 2 hétre lemegy, 50 hétig meg az ott áll üresen. Tehát nagyon okosnak tartom a carsharinget, az Airbnb-t, ez csupa jövőben mutató. Közösségi autóhasználat, közösségi lakáshasználat, ezek nagyon jövőben mutató dolgok, és a családban és a gyerekeimnek is mindig ezt mondom. Na akkor, ha már itt tartunk, ugye a bevezetőben, az életrajzában mondtam, hogy 3 gyereke van, fiai már nagyobb, 18, illetve 20 évesek, kislánya még csak 2. Őket hogyan orientálta? Mit tanuljanak, mire figyeljenek, hogy megállják a helyüket a rövidesen alapvetően megváltozó világban? Egyáltalán beszél nekik erről, felkészíti őket erre, vagy inkább úgy gondolja, hogy nem akarja idő előtt megrémíteni őket? A fiúk nem olyan tipikus kamaszok, akikkel nem lehet beszélni, hanem nagyon sokat és nagyon hosszan tudunk beszélgetni, és ilyen témák is előjönnek. És én mindig azt mondom nekik, hogy legyenek rugalmasak abban az értelemben, hogy nem ragaszkodnak foggal körömmel semmihez. Tehát az örömforrásokat át kell definiálni, meg kell találni az embernek az örömét abban is, hogy leszáll mellé egy veréb és csipog. Ha a gyerekek tanácsot kérnének a tekintetben, hogy a világ mely részére költözzenek, ahol még inkább elviselhetők lesznek a változások, akkor ez esetben mit javasolna nekik? De sok mindenem múlik, de nekem Patagónia nagyon szimpatikus. Kevés ember van, sok édesvíz van.
egy klassz hely. Nem voltam még. Chilében voltam, de Patagóniában nem, de szerintem Patagónia az egy jó menedék lesz. És az éghajlat is olyan lesz a változással, hogy az elviselhető az ember számára? Ott egy kis meleges szárazság az inkább jobban esik, mint rosszabbul. Tervezi még, hogy valaha hazajön, és itthon folytatja a pályafutását? Igazából egy természettudós az folyamatosan nemzetközi szinten mozog, és ezek nem olyan nagy határvonalak, amikor valaki elmegy az országból, vagy visszajön. Eddig mondjuk 100 e-mailből 30 jött Magyarországról, most pedig csak 3. Tehát ezek ilyen pici eltolódások az arányokban. Ugyanúgy vannak magyar kollégáim, és eddig is voltak külföldi kollégáim. Tehát ez nem egy akkora vízválasztó kimenni. A mindennapokban igen, tehát nem kellemesebb a légkör, kicsit kevesebb a savanyú, morgó ember. Ez azért mindenképp jó. Odakint. De ez nem egy akkora változás. A tudományos pályán ez nem egy akkora változás. Most ugye néhány hete Olaszországban dolgozik. Amikor ez a felvétel készül, akkor még előttünk van az olasz parlamenti választás. Szeptember 25-én ugye előrehozott parlamenti választást tartanak Olaszországban, és ennek nyomán lehet, hogy nagy esély van arra, hogy olyan kormány veszi át az ország irányítását, ami azért inkább fog emlékeztetni egy olyanra, ami itthon is van. Nem tart-e attól, hogy a magyar példa ragadós lesz, és az ottani tudományos tevékenységre is alkalmazzák majd a mi miniszterelnökünk egyik legutóbbi beszédében hangoztatott tételt, hogy tűnik, aki fizet, az rendeli a nótát. Hát ettől abszolút tartok, és európai szinten is az ember elszomorodik, ha azt látja, hogy a klasszikus európai értékek, az európaiság az recsegropog, néhányan tudatosan bombázzák. Európának megvan az 1000 problémája, és megvan az 1000 kihívás, amit európai szinten meg kellene oldani, de erre nem az a megoldás, hogy hátat fordítunk Európának, és földbe döngöljük. Úgyhogy nagyon szomorú az is, ami esetleg Olaszországban történik, hogyha ilyen fordulat lesz, és ami Magyarországon, akár Lengyelországon, legkülönbözőbb helyeken, ez nagyon rossz. Egyrészt, mint magánember sem örülök, másrészt, mint kutató, és látom, hogy milyen hátrányai vannak. Tehát ez mindig bevonza azt, hogy a tudomány függetlensége és érinthetetlensége ilyenkor általában csorbulni szokott, egész más pénzelosztási szempontok merülnek föl, egész más, hogy rendeződnek át a személyes kapcsolatok. Ez mindig rossz a tudománynak. Tehát a tudomány a szabadságot szereti, a normális, kultúrált, polgári szabadságot. Ha bejön ez az új olasz kormány, amiről az imént beszéltem, akkor továbbáll vagy kibekkeli? Azt nem mondanám, hogy azonnal politikai okokból fölállok és elmegyek Olaszországból, eleve már csak 2,5 év van a szerződésből, tehát szerintem addig nem lesz semmi gond, de teljesen nyitott vagyok arra, hogy továbbálljak, hogy hogy alakul. Nem mondom, hogy először hallottam olyan tudós szakembert, aki kitűnő tudását nem itthon kamatoztatja, sajnálom is, de ami ebből a beszélgetésből legfőképpen lejött, hogy ön annyira szuverén, hogy ez már példaértékű, úgyhogy örülök, hogy megismertem. Köszönöm a beszélgetést és a meghívást. Köszönöm én is Jordán Ferencnek. És arra biztatom nézőinket, hallgatóinkat, ha fontosnak és tartalmasnak találták például ezt az iménti beszélgetést, támogassák műsorkészítésünket, akár csak azzal, hogy a Patreonon keresztül feliratkoznak állandó támogatóink közé, de a YouTube csatornánkon bármelyik műsoron képernyője alatt jobbra található egy úgynevezett köszönetgomb, erre kattintva is megtehetik ugyanezt. Ez a gomb azonban csak a bemutatót követően használható, a premiereken valami okból nem. Mi még nem köszönünk el egymástól, mert egy nézőink, hallgatóink többség által is kedvelt rovat, a Zöld és Zöld következik, mi más is következhetne egy ilyen beszélgetés után. Benne megint egy kitűnő példa arra szólóan, hogy kivétel nélkül mindenki a saját házatáján is tehetne valami hasznosat a fenntartható fejlődésért, emelkedettebben fogalmazva a föld megmentésért. Vince Kata riportja következik. Haja Gabriella vagyok, és régi, nem adományozható ruhákból hagyományos módszerrel rongyszőnyegeket szövök. Budapesten születtem, ott is nőttem fel, eléggé távol a vidéktől, tehát egy panel lakásban nőttem fel, és itt Petőmihályfán, ez Vas megyébe található, vásároltam egy ingatlant, ami alkalmas volt arra, hogy én itt komolyabban szőjek, és már ne csak egy hobbi legyen. Ez egy 1 hektáros terület, ez egy gyümölcsös, tehát itt van 450
gyümölcsfa, almafa, és 150 darab szilva, barack, körte, minden más egyéb fa. És amikor ide költöztem, akkor ugye az egyértelmű volt, hogy kutyám lesz, a kutyával jött, hogy akkor cicám is lesz, viszont ugye a vidéki élethez hozzátartozik az, hogy egyéb állatok is legyenek, úgyhogy most már van liba, csibe, nyúl, és majd érkezik még 2 bárányka is. Pár évvel ezelőtt egy barátnőmmel önkénteskedtünk egy alapítványnál, ahol ruhákat válogattunk, ugye nem, méret és évszak szerint. És a végén ott ültem egy kupac ruhán, ami nem volt alkalmas arra, hogy az adományozható legyen, mert koszos volt, mert foltos volt, mert szakadt volt. És akkor az alapítvány vezetője elmondta, hogy ez nekik igen sok költségükbe fog kerülni, hiszen ezeket el kell szállítatni, ezeket meg kell semmisíteni. És arra gondoltam, hogy az én nagymamám, mint mindenki más nagymamája annak idején, soha nem dobott ki semmit, ezekből a textíliákból szőnyegeket szőtt. És hogy akkor ebből szőnyeget kellene szőni, hogy mégse a kukába kerüljenek ezek a textíliák. Úgyhogy kiderült, hogy van egy ismerősöm, aki tud szőni, és ő bevállalta, hogy ő akkor megtanít engem, hogy kell szövőkerettel dolgozni, és akkor egy pár év alatt egész használható szőnyegeket sikerült készítenem, amíg eljutottam arra a pontra, hogy oké, akkor én ezt bemerem vállalni, hogy akkor felmondok a pesti élettel, a stabil munkahellyel, és lehet ezzel valamit kezdeni, mert az embereknek igenis igényük van arra, hogy egyre kevesebb szemét legyen. Egy alapítványtól szoktam kapni a textíliákat, minden hónapban 2-szer szoktam általában elmenni, zsákszámra hozom haza. Itthon szétválogatom első körbe színenként, és akkor ahogy kapom a megrendeléseket, illetve ahogy látom, hogy melyik színből van sok, nekiállok, beteszem a mosógépbe, kimosom, kiteregetem. Most éppen nincs szárítógépem, úgyhogy ki kell vasaljam a ruhákat, hiszen fertőtlenítenem kell a ruhákat. És akkor utána teljesen egyszerűen egy szabóollóval nekiállok, fölvágom. Ez a sok, amíg visszanyerem a textíliákat. Én nem szeretek például gyerekruhákkal dolgozni, mert nagyon-nagyon sok időt vesz el, és nagyon-nagyon kicsi az a textília, amit én vissza tudok nyerni. Egy standard 50x150-es méretű szőnyegnél nagyjából 10-15 gombolyag kerül felhasználásra. Ugye egy gombolyag az mindig egy ruhadarab volt. Ez általában póló, felnőtt, elles méretű, de ez lehet pizsamanadrág, atléta, bármi. A szövés az a jutalom része, az már a semmi kategória, hogy így fogalmazzak, az egy pár órás folyamat. Itt az, hogy abból a régi pólóból, régi pulóverből legyen anyag, amit meg tudok szőni, itt az a sok, és az, amit meg kell fizetni. Többféle szövőkeretem van, többféle mérettel dolgozom, ugye több méretű szőnyegeket tudok ezzel elkészíteni. Ezeket a szövőkereteket általában hagyatékból, lombtalanításkor szoktam összeszedni, illetve van 2, amit az én igényeimnek megfelelően én gyártattam, egy idős bácsival, aki szövőkereteket készített. Van olyan szövőkeret, amit mondjuk 10 perc alatt fel tudok húrozni, és van olyan méretű szövőkeret, amihez segítség kell, ilyenkor rohanok a szomszédba, a barátokhoz, az ismerőshoz, a postáshoz, hogy akkor most jöjjön, mert nekem segítsen, mert föl kellene húrozni. Ez egy darab póló volt korábban. Ilyenkor számolok, hogy mennyi anyagot tekerek fel rá, hogy egyforma legyen mindig a sortáv. Ez egy elles méretű férfi póló, semmi. Úgyhogy attól lesz ilyen tartós és vastag, ezeket jól össze kell döngölni. És ezért jók a hosszú körmök, mert így fele annyit kell, és kíméli a könyökömet. Van, amit nagyon-nagyon szeretnek, ő ilyen azúr, kék színekben pompázó szőnyeg. Nagyon-nagyon divatos most a szürke 50 árnyalata, illetve az én kedvencem, amikor azt mondják, hogy nekik mindegy milyen. Ezek nadrág zseb, nadrág új, abszolút a cifetszafat darabokból készül. Vastag, mosógépben mosható, a szárítógépet kifejezetten szereti. Ugye ezek a szép szálak, ezek idővel elkezdenek szétbomlani, és a ruhaszárítógéptől ezek gyönyörűen kibomlanak, és fantasztikusan néz ki. Annál nagyobb bizalom nincsen, mint amikor megkeresnek, hogy szeretnének szőnyeget vásárolni tőlem, mert nekik fontos az, hogy ez újrahasznosított anyagból készüljön, fontos az, hogy teljesen hagyományos módszerrel
lefotózzák a házukat, vagy a lakásukat, és mondjuk még meg is kérdezik, hogy én mit javasolnék, hogy ide milyen színek illenének. Én elkészítem a szőnyeget, elküldöm, és akkor visszaküldik a képeket, hogy tökéletesen passzolnak. A legnépszerűbb az az 50x150-es, ez mondjuk egy francia ágynak a két oldalára tökéletes szokott lenni. Ami ennél nagyobb méretben van, az már esetleg problémát tud okozni mosáskor. Mondjuk egy 70x2 méteres, az olyan, mintha két zsák textíliát szeretnénk betuszkolni a mosógépbe. A szőnyegeknek az értékesítése az teljes mértékben működik az online térbe. Ha megcsinálok egy 20-30 darabból álló készletet, akkor azt 4 óra alatt viszik el. Egy 24 munkaórából elkészített szőnyeg az nálam 12 000 forintba kerül. Április volt az a hónap, amikor elkezdtem számolni és mérni, hogy mennyi az a textília, amit én fel tudok dolgozni, és akkor engem lepett meg a legjobban szerintem, hogy eljutottam odáig, hogy ez 500 kiló. Tehát ez borzasztó sok, borzasztó nagy mennyiség, ezért minimum megéri csinálni. Tehát, hogy 500 kiló az, amit én egyedül egy szemébe el tudok tüntetni a világból, és valami teljesen hasznosat tudok vele csinálni. És szorozzuk be, hogyha sokan szőnek, akkor hányszor ilyen 500 kiló tűnik el a világból, és ugye ezeket a textíliákat szeméttékbetőkbe itt-ott eltüntetik, ezt lélegezzük be. Ennyivel kevesebb van, ennyivel tisztább a levegő, amit szívunk. Úgyhogy ez nagyon fontos. Nem nagyon hittek abban, szerintem még a barátaim és az ismerőseim sem, hogy ezzel így érdemesebb, komolyabban foglalkozni. Én mindenkinek azt mondanám, hogy vágjon bele nyugodtan, mert megéri. Haja Gabriella vagyok, és hogyha 2 termék közül kellene választanom, amiből az egyik iparilag tömegtermékként legyártott, a másik pedig újrahasznosított alapanyagból készül, akkor én biztos, hogy az újrahasznosítottat fogom választani, hogy ezzel is kíméljem a környezetet. Hol találkozik a múlt és a jövő? A jelenben. Ne csak figyeljük, legyünk aktív részesei a fejlődésnek, mert minden lépés egy befektetés is a környezetünkért, a világért. Ne csak legyen, tegyen is a jelenben a jövőért. Raiffeisenbank a fenntarthatóságért. A jövő időben. Esküszöm, én is rendelni fogok, ezek közül a szőnyegek közül már csak a jó ügyet támogatandó is. A jövő héten megint korábbi tévéműsoraimból teszünk közé néhányat, amiket vagy önök kértek, ilyenre is van példa, vagy magam tartottam ismételt közlésre érdemesnek, de már is fent van 110-115 részlet, és csak hogy konkrétan is mondjam, például a világhírű színész királya Robin Williams-szel egy 97-ben készült beszélgetésem, de a sorban ott találnak 2 nagyon rokonszenves magyar kutatóval, a robotsebészetben igen jártas és erről nagyon meggyőző módon beszélő Heidegger Tamás orvosbiológiai mérnökkel, illetve a nemzetközi hírű hálózatkutatóval, Barabási Albert Lászlóval még 2017-ben rögzített interjúmat is, vagy a világhírű filmrendező Federico Fellini feleségével, egyben múzsájával, Giulietta Massinával a közel 30 éves találkozásom is újra megtekinthető az archívanyagok sorában. Azonban egykori politikai interjúim is helyet kapnak ebben a válogatásban, például 2007-ből, amikor Orbán Viktor a Fidesz elnökeként még meglehetősen vehemensen bírálta az európaitól jelentősen eltérő orosz észjárást, és amellett érvelt, hogy nem szabad Magyarország energiaellátását szorosan az oroszokhoz kötni. Aztán emellé az anyag mellé illesztettünk egy olyan beszélgetést, amit 3 szakemberrel folytattam, amikor kiderült, az oroszok építik fel Paks 2-t. Sokat mondó ez a 2 anyag így együtt. De az én mozim egykori filmjeiből is fenn van már a YouTube csatornánkon, a Nosztalgia rovatban 8-10, mint ahogy a meglehetősen eredeti módon magyarázó kiváló elméleti fizikus Lukács Béla számos ismeretterjesztő előadása is itt megtalálható. Földről, a Holdról, a Marsról, a világ mindenség pereméről, illetve annak hiányáról. Nem is sorolom tovább, mert annyi mindent kínálunk, tehát a Friderikus Podcast YouTube oldalának 4. vízszinte sorában. Ha nincs jobb dolguk, de ha van is, kérem, válogassanak a 110-115 részletből, igazi csemegéket fognak találni. Ezúttal jó kiadós volt a podcast, nem panaszkodhatnak, de megállíthatatlanul jövünk 2 hét múlva is friss beszélgetéssel. Addig is a legjobbakat kívánom, és köszönöm ezt a sok százezres követést, figyelmet.